Mi a foglalkozása? Esküvőszervező vagyok, a kolléganőm és én ketten egy esküvőszervező céget alapítottunk, és hát azért jöttem ki ide a kiállításra most, hogy szolgáltatókat minél többet megismerjek, még többet tudjak ajánlani az ifjú pároknak. Hát nagyon jó tetszik a kiállítás, sok szép dolgot láttam, úgyhogy remélem, hogy ebből minél többet tudunk hasznosítani, és hosszú távon ebből. Mi egy esküvőszervező feladata? Hát teljes körű esküvőszervezést vállalunk, az elejétől a végéig, tehát tehát az ifjú pároknak nem kell sokfelé rohangálniuk, mi mindent utána járunk, megszervezzük, megkeressük, ami kell nekik a helyszíntől egészen odáig, hogy milyen virágok legyenek, hogyha autót akar bérelni, azt is lebonyolítjuk, dekorációt, zenekart, vőfét, mindent külön mi biztosítunk, illetve megszervezzük, és ezáltal még akár pénzt is spórolhat. Mert hát ugye ez még nem annyira köztudott, de az esküvőszervezők azok a szolgáltatóktól kapják a jutalékot, ezáltal az ifjú pároknak nem kerül plusz kiadásukba az esküvőszervező, sőt akár nyerhetnek is, mert ugye nagyon sokan például vállalkozók. És azoknak az időkiesés, amíg rohangálnak, hogy végigjárnak 5-6-7 meghívost, 5 vőfét, meghallgatnak 20 zenekart, akár mint néha nagyon sokat kell ahhoz, hogy a jót megtalált. Hát az alatt mennyi pénz kiesik nekik, erre sokan nem is gondolnak például. Úgyhogy ebben próbálunk is segíteni, összefogni ezt az egészet. Ezáltal ők is jól járnak, mi is jól járunk, a szolgáltatók is jól járnak. Tehát ez egy olyan dolog, ami talán levesz egy adag gondot az ifjú pár válláról, egyszerűsíti, nem kevesebb idegeskedéssel jár a dolog, és talán így boldogabb lesz az első napjuk. Hogyha egy ifjú pár esküvőszervezőt keres, akkor mi alapján keressen esküvőszervezőt? Milyen egy jó esküvőszervező? Hát mindenképpen alapos. Tehát elsődlegesen ezt mondanám, hogy az esküvőszervezésnek nagyon alaposnak, precíznek, odafigyelőnek kell lennie. Minden részletekre figyeljen. Egy szétszórt celeburdi esküvőszervezővel nem sokra megy. Tehát nézze meg jól magát az embert, hogy kit választ. De ez azt hiszem mindenre igaz, hogy általában, ha választunk, nézzük meg mögötte az embert. Miért választotta az esküvőszervezői hivatást? Hát azt hiszem, hogy az ifjú pároknak ezen a nagy napon segíteni, ez egy örömteli feladat. Nekem a hittem és hitvallásom, hogy a segítés ez mindig pozitív irányba visz előre, karmajavító, hogy úgy mondja, viccesen szólva, de mindenképpen a segítő és a boldogság. Tehát én is ugyanolyan boldog vagyok. Tudom annak idején, hogy magam esküvőjét, mikor szerveztem, az milyen volt, és így látva azt, hogy ebben mennyit tudunk segíteni, tehát hogy is mondjam, ez tényleg kell ehhez egy kis megszállottság is. Versenylónak, mikor gongot elütik, olyan vagyok, ha mondanak egy ötletet. És ezzel egy egész füzérfonalat fel lehet kötni egy esküvőre, csárdás. És akkor azt mondom, jó, hát akkor legyen mézes kalácsszív, legyen hintó, legyen az egész egy olyan helyszínen, egy csárdában az egész megszervezve, legyen egy néptáncestet csináljunk köré, vagy bármi, a ruhák olyanok legyen, és ezt mind akkor ezt így fölfűzhetjük, és hát így talán ötleteket adhatunk. Ez örömteli, abszolút örömteli sikerélmény.